embert szolgáltam egész életemben, de már nem lát hasznot, egbekvénült ebben. Romlott a szaglásom, gyengült a látásom, már a kedvencsontom sem túlmérásom. Fáradt a cipám már a négy öreg lábam, futkosni sincs kedvem úgy, mint hajdanában. Pedig sok szép hőrszet fűződik a nevemhez. Emlékek, amiket szívem sorba rendez. Már nyugdíjaztak, kitettek a házból. Barátságot velem már senki sem ápol. Hisz nagy kutya voltam ebek közt az első. Jellemzett szívóság, nyughatatlan belső. Egész kis kutyaként jöttem ide lakni. Itt tanultam meg én rendesen ugatni. Itt lettem az ember leghülyebb szolgája. Pedig rajtam kívül sok hülyebb szolgálja. Összes iskolámat igen jól végeztem. Mindent megtanultam, míg dolgozni kezdtem. Találékony voltam, alapos és eszes. Erőtől duzzadó, szinte tökéletes. Sosem került el semmi a figyelmem. Az ember szolgálni hűen, ez volt elvem. Még az életem is odaadtam volna, és elmentem volna akár a pokolba. Vadászatra jártunk, felvertem a vadat. Megleltem hová bújt, nem könnyű feladat. Közel mentem őszhöz, szarvashoz vagy nyúlhoz. Fátlához, rókához, meg a vaddisznóhoz. Felvertem, menekült, a gazda megnőtte. Nem maradt elbújva egy vad sem előtte? S azt, mi lassan múlt ki, nyomát megkerestem, s a gazdámat hozzá mindig elvettem. Dicséretet kaptam, és néhány jó falatot. Ez az élet nálam nagy sikert aratott. Otthon pedig hűen őriztem a házat. Volt bennem vitézség, s volt bennem alázat. Hely, gyönyörű évek, mennyi kedves emlék, bárcsak én is újra fiatalabb lennék. De megöregedtem, nem vagyok már a régi. Lehet új gazdám lesz, de nem földi, égi. Már megöregedtem, másik kutyát vettek. A gazdám házából az udvarra tettek. Néha adnak enni, néha belém rúgnak. Visszaadnám lelkem a szerető úrnak. Öreg kutya vagyok, s tudnék még szeretni. De már nyűg tartásom, hisz meg kell etetni. A szeretet kihűlt, már meg sem becsülnek. Öreg szemeimen bánat könnyek ülnek. Gondolkodj el, ember, szeresd a kutyádat. Akkor is, ha öreg, sem fut már utánad. Ott él a szeretet öregen is benne. S ha bírná teste, érted élne, tenne. Te is megöregszel, te is ilyen leszel. Elfárad a tested, de akkor is eszel. Mit szólnál, ha téged épp úgy kidobnának, vagy belidugnának fiatalabb lábak? Becsült az időset, aki egykor szolgált, aki ma is imád, ne lásd benne szolgált. Sokkal inkább azt a régi jó barátot, aki életedből annyi szépet látott. Gondoskodj hát róla, amíg tart az élet, ne dobd el magadtól, hadd szeressen téged. Most rajtad van a sor, hogy meghálált hűségét, szíves szolgálatát, minden segítségét.